Köszöntök mindenkit a Doom bemutatónak, a Beautiful Doom-os bemutatójának a kiegészítésében. Nos, Beautiful Doomból pár dolgot elfelejtettem megmutatni. Úgyhogy ezeket most itt bepótolom. Na, eddig láttunk újféle összeesési animációkat, szétpergő zombikat robbanás hatására, új lepergő felakasztott hullákat, új animációkat és még sok mindent. De most az néhány fegyvernek a legújabb animációit szeretném bemutatni. Elsőnek a Super Shotgun-t mutatnám, ugyanis másodlagos tüzeléssel nem egyszerre ereszti ki a söréteket, hanem külön-külön. És ha úgy lövünk vele, hogy egyszer másodlagos tűzzel, ugyebár egy golyót enged ki, és utána, ha jobb klikkel akarunk még egyet lőni, akkor azt az egy sörétet újra tölti, és ezzel újra két darab sörét lesz a puskánkba. Tetszik ejteni? Egyebet nem tudok mondani. Remélem érthetően elmagyaráztam, de azért gyenge kedvűekért elmondom még egyszer. Szóval, másodlagos tüzeléssel először mindig a Super Shotgunnak ezt a részét lövi el először. Na, ha ezt ellőttük, és a hagyományos tüzeléssel lövünk, akkor ebbe rak még egy sörétet, és ezzel megint két darab sörét lesz a Super Shotgunba. Uff, de menjünk tovább. Még a minigunnak van ez a jó tulajdonsága a másodlagos tüzeléssel, hogy sokkal gyorsabban lövi ki a golyókat, mint ahogy eredetileg kell. És ugyebár ezzel nagyobb tűzerőt is elérve, hamarabb tudjuk megölni a szörnyeket. Hasznos lehet például ilyen helyzetekhez, amikor vagy 60 millió, nem szó szerint, de 60 millió losszóul kering körülötted, és nem bízsz sehova se figyelni, hanem csak azt akarod lőni egyfolytába. Másodlagos tüzelés az már soroz ezerrel, mint a atomállat. Visszatérve a megölhető hullákra, itt van ez a kis felakasztott logó emberke, rálövök, és hirtelen megáll. És csak csöpög belőle a vér. Igaz, minden hullából csöpög a vér, így is, ha fel van akasztva néhány hulla, sikerült megoldaniuk. Mint például ezt a hullát. Ennek hiányzik a keze, nem ficánkol, semmi. És így bátran megütögettem, szétpereg. Lába leválik és lecsúszik a karón. Különféle tárgyakat is le lehet ütni viszont például erről a kis... hirtelen mondom miből. A koponyát, csak is hirtelen focizunk vele nyugodtan, szépen normálisan. Akár még az egyik szörny szétpergett fejével is szórakozhatunk, ha nagyon unatkozunk. Nos, ennyit akartam mutatni ebben a kiegészítő videóban. A Beautiful Doom videót, aki még nem látta, azt megnézheti videó response-ban, vagy videóválaszban. Itt elköszönök. Sziasztok!